A 2015-ös évben 500 iskola bevonásával két kutatási projekt zajlott LEGO demonstrációs eszközök vizsgálatára. Az egyik a LEGO Matek oktatási csomag tanórai alkalmazhatóságát vizsgálta, a másik a LEGO robot eszköz tanórán kívüli használatára irányult. Ugyanakkor mindkettő a pedagógiai tapasztalatok és a jó gyakorlatok összegzését tűzte ki célul. Filmünkben a projektben résztvevő pedagógusok beszélnek a tapasztalataikról. Iskolánkban nagyon nyitott pedagógusok vannak az újdonságok iránt, intézményvezetőként pedig úgy gondolom, hogy támogatok minden olyan módszertani képzést, ami használható tudást ad a pedagógusok kezébe ahhoz, hogy a mai igen aktív ifjúságot valahogy a tanulás közelébe hozza. És mivel ebben az életkorban a játék az elsőfokú tanítási terület, azt hiszem nem is volt kérdés, hogy mi egy ilyen projektbe csatlakozunk, illetve projekthez csatlakozunk. Előtted van Max és Mia. Kérlek, hogy építsd meg a következőt. Maxnek 15 szál virágja van. Ki az, aki el tudja ügyesen mondani? Gerda, hogy tudtad megcsinálni? Egy csokrot, meg 5 szál virágot. Miért raktál egy csokrot? Mert egy csokor az 10 szál virág. Nagyon jó, tehát átváltottad, beváltottad és abban helyettesítetted. Nagyon ügyes vagy. Tehát Max előtt van akkor egy csokor és még 5 szál virág. Ügyesek vagyok. A magyar oktatás gyenge pontjának tartják, hogy a lexikális tudás megszerzésére helyezzük a hangsúlyt, az alkalmazott tudás megszerzése helyett, és a gyerekekben nem tudjuk fenntartani a motiváltságot hosszú távon. Ez a módszer és az eszköz arra alkalmas, hogy a gyerekek önállóan szerezzék meg a tudást, átéljék a felfedezés örömét, és ez fenntartja a gyerekekben a hosszú távon is a motiváltságot, és egyben ez a tartós tudásnak is a záloga. Ez a módszer előtérbe helyezi a kooperatív tanulást, az érvelést, a bizonyítást, és ebben jártasságot szerezhetnek a kicsik. Gondolkodásra, egyéni megoldásokra készíteti őket, és ez a kompetencia alapú matematika tanítás alapja is. A LEGO elemek alkalmasak arra, hogy a különböző matematikai problémákat modellezéssel ismerjék meg és oldják meg a gyerekek, gyakorlati tevékenységen alapul. És arra épül, hogy a matematikai problémák megoldásán keresztül eljuthassanak a gyerekek az alkalmazott tudásig, ami a tartós tudásnak az áloga. Max virágot ajándékoz Miának. Egy csokrot ad át neki. Rak ki. Mit csináltál most, Geri? Átraktam meg szóval csokrot a Miához. Nagyon ügyes vagy. Akkor jön a kérdés, hány szál virágja maradt Maxnek? 5 szál virágja maradt. Gyerekek nagyon lelkesen fogadták, nagy örömmel várták, amikor bejelentettem nekik, hogy ezentúl matematika órán a LEGO-val fogunk foglalkozni. Nagyon örömteli volt számukra ez a tevékenység. A gyerekeknek ez nem volt újdonság, ők ebben már beleszülettek a digitális világba. Szerintem inkább nekünk pedagógusoknak kell változtatni, és az a cél, hogy nekünk is teljesen természetes legyen, a mindennapi munkákhoz kapcsolódjon. Itt nem lehet rutinból tanítani, nagyon fontos, hogy ismerjék a pedagógusok a tananyagot, előkészüljenek, előkészítsék előre az eszközöket. Fontos, hogy nyitottak legyenek az új iránt, mert nem csak a lexikális tudást kell itt átadni, hanem fontos, hogy a manipulatív tevékenységre épüljön, hogy több oldalról közelítsék meg a gyerekek a matematikai problémát, az adott feladatot, és így több irányból szerezzenek tapasztalatot. Nézzük a következő feladatot. A második feladatban Miának 3 csokra van. A 3 csokor hány szál virágot jelent, Balázska? 10. A 3 csokorból átad 15 szálat. Hogy tudjuk ezt megcsinálni? Csak csokrokra van itt szükségünk? Nem. Hanem ami? Szál virágokra. Virágszálakra is, igen. Az egy csokrot mire váltjuk? Hány szál virágra? 10. Ezt csinálnak, jó? Az eredménye mindenféleképpen az, hogy a tehetséges gyerekek szárnyalhatnak, a gyengébb képességűek pedig nem maradnak le már az elején, nem érzik a matematikát távolinak, fenntartható hosszú távon is a motiváltságuk ebből adódóan,
és így a későbbi évfolyamokban a lemorzsolódás veszélye minimalizálódik. Akik ezzel az eszközzel fognak tanulni, azok nagyon jó alapokat szerezhetnek az alapműveletek biztos ismeretével, használható tudással mennek tovább, és ez meghatározó lesz még hosszú évek során, amíg tanulnak a gyerekek. Tanulás nem úgy történik, hogy tanulunk, hanem játékosan tanulnak. Van úgy előfordul, amint hazamennek, akkor ha nagyobb szünet vagy hétvége, akkor elkérik a robotot. Ezt nem szoktam látni matematika órán, fizika órán, hogy na, akkor üljünk össze, és akkor tanuljunk egyet, nézzük meg, hogy mit értesz, mit nem értesz. Itt jön egy probléma, mint például legutoljára parkoló autót próbáltak szimulálni. Teljesen maguktól, önmaguk találják meg a feladatot, önmaguk próbálják kitalálni, hogy most mit csináljon a robot. A geometriának a legtöbb területére használható lenne, a síki domoknál, a háromszögek, négyszögek rajzolásánál felismerni, hogy a derékszög az tényleg derékszög, a 60 fokos szög az hegyes szög, mennyit fordul a robot, mennyit halad előre. Fizika órán ott általában mindig az a jelenség, hogy tanítunk néhány nagyon jó interaktív tananyag található az interneten. Ezek is annyit jelentenek, hogy oda megyünk, azt mondom, hogy meg lehet nézni, kipróbáljuk, hogy az a forgató nyomatéknál hol kell alátámasztani, mit csinál, merre fordul az az eszköz, egyszerű gépeknél, mi az az egyszerű gép, mikor működik, csigahajtás, de itt, ha ténylegesen oda tesszük, hogy forgassa meg a körül, a tengely körül, és mikor fejt ki nagyobb erőt az a robot, kapásból észrevenni, hogy megemeli azt a testet, vagy nem emeli meg. Technikából ugyanezt történik a fogaskerekeknél, a hajtásoknál, akár a közlekedésnél, minden egyes részébe a technikának beépített. Az informatikában a programozás teljesen, a programozás elvileg el is, tehát én azt mondom, hogy az általános iskolában, hogy nem domináns a programozás. Tehát nagyon nehéz bevinni az oktatásba, mert valakit érdekel, egy 18 fős csoportból egy-két embert érdekel, a többit nem. Azoknak nagyon nehéz úgy tanítani, hogy most írjuk a szöveget, ismét gépelünk, lesz valami, lesz, ki se tudjuk próbálni, hogy működik. Addig, amíg megnyomunk rajta egy gombot, akkor csinál egy teljes kört balra, majd utána tovább megy előre. És ezt annyiszor ismétli, ahányszor megnyomjuk a gombot. Itt, hogyha beprogramozzuk a robotot, és ha az jól működik, akkor látjuk abban a pillanatban a roboton, hogy tényleg azt csinálja, ha nem azt csinálja, tudunk rajta módosítani, és megint azt fogja csinálni valószínűleg, amit szeretnénk. Tehát, hogyha sikerül nekik megvalósítani a feladatot, akkor nagyon örülnek. És csinálják addig, hogy tényleg megvalósítsa a feladatot. Tehát nem adja fel félúton, hogy most elég volt, egyszer megpróbálkoztam, nem jött ki, akkor ott hagyom. Próbálkoznak, kétszer-háromszor is nekivágnak, és segítenek a társaik. Tehát oda megy a másik tanuló, őnek is sikerült, akkor azt mondja, hogy ezt állítsd át, ezt húzd oda, nem azt csináltad, és akkor valószínűleg sikerül megvalósítani.